A hajdani kastély tulajdonos arisztokraták, a nemesek és grófok minden ellenkező propaganda dacára mindig is jó példát mutattak környezetüknek, kultúrából, erkölcsből épp úgy, mint gazdálkodásból, így parképítésből, kertszépítésből is. Azt szoktuk mondani, hogy a Tiszák idejében, tehát az 1800-1920-ig, 18-ig, addig volt a legszebb tája Magyarországnak. Itt az Alföldön, ahol ugye mindig azt mondjuk, hogy sík terület. Tehát gyönyörű fasorokat, utakat alakítottak ki, a kastélyok körül arborétumszerű gyűjteményeket, olyan gazdálkodás folyt, olyan mintaszerű, ami Európa hírű volt, például a Wenkheim dénes dobozon, de itt ez a Wenkheim Krisztinőse Széchenyi Antalnak a kastélya, Pósteleken, itt is hatalmas birtok volt, több majorral, gőzmalmuk volt, iskolájuk volt, és annyi embert foglalkoztattak ebbe a mezőgazdasági üzemben, mert mondjuk úgy, hogy mezőgazdasági üzem, hogy ma az egész Békés Csabán, ha beleveszünk minden összes ilyen feldolgozó üzemet, mezőgazdasági jellegű üzemet, nem foglalkoztat annyi embert. Itt tölgyerdő volt, és csak annyit vettek ki a tölgyerdőből, ahova a kastélyt beépítették. A kastély előtt egy 1,5 hektár francia kertet alakítottak ki, barokkertet, ami ma is megtalálható, csak 46 óta nem nyúlt hozzá senki, és egy tájképi angol kertet alakítottak ki. Sajnos az önkormányzatnak nincsen annyi pénzbeli önereje, hogy megvalósítsa ezt a gyönyörű szép felújítást, viszont kapóra jön az, hogy Európai Uniós pénzek, ezen belül is a Környezeti Energetikai Operatív Program, a KEOP-ban született egy olyan kiírás, amely éppen a történeti kertek megóvására irányul. Ez többfordulós pályázat, az első körbe adtuk most be a pályázatot, mintegy 180 millió forint az összköltsége. Munkálatok már elkezdődtek itt a parkon belül, hiszen az önkormányzat kötött egy 10 évre szóló bérleti szerződést egy vállalkozóval. Nagyon sok cserjét, bokrot, invazív fajt kiirtottak innen, és az egész kert megnyílt. Egyik szemünk sír, a másik meg nevet, mert a kastélyt nem tudjuk rendbehozni. Arra nincs pénz, várunk egy vállalkozóra. A park viszont, ha nem is teljesen a régi lesz, de a régi jellegét újra fölveszi, és egy olyan közjóléti park legyen ez Békés Csabának, hiszen a legnagyobb tüdeje ez Békés Csabának, ahol most már az emberek özönlenek kifelé, és el kell látni őket, hogy tudjanak szalonnát sütni, szórakozni, sétálni, tornapark lesz benne, tanösvény lesz benne, és egy dolog, ami nagyon fontos, ennek hallatlan jó a klímája. Aszmás gyerekeknek ezt orvosok is megállapították, ugyanis 2 folyó között vagyunk, és annak a párolgása a fának a páratartalmát, páraközegét megőrzi. Mit tanulhatunk a régi arisztokráciától? Gazdálkodásban, kertkultúrában, parképítésben érdemes visszanyúlni ezekhez a nemes gyökerekhez? Ha végignézzük ezeket a régi kastélyokat, meg a gazdálkodókat, hogy milyen praktikusan éltek. Gyakorlatilag mindenük megvolt, mindent felhasználtak, nem szemeteltek, mintaszerűen éltek, és az úgynevezett személyzet, amelyet ugye sokszor csúnyán cselédnek és mondanak, mindig tisztán jártak. Tanulhatunk tőle kertépítésbe főleg, és tájépítésben, és nem szállítgatták itt tejet, meg búzát, minden, itt dolgoztak föl mindent. Mint mondtam, gőzmalmuk volt, sütödéje, pálinka főzdéje volt ott az alaksorban. Tehát ami kellett, a praktikumot azt nem tudjuk lemásolni, nem tudom mennyit kell még élni, hogy úgy éljünk, mint ők.